Üdvözlöm Önöket! Köröskényi István vagyok. Figyeljetek ide! Kijöttem már, hogy nyugalmat lejjek. Erre fel, meg halál madarak, vad madarak vonyítoznak, visítoznak. Egyszerűen nem lehet nyugalomba lenni, bassz meg. Madarak vonyítanak rám, megőrülök. Nem igaz, bassz meg? Ebbe a világba élek. Meg fogok őrülni, hát engem már kicsinálnak. Kövekkel haingálom őket. Vasakkal. Dobozokkal, festékes dobozzal, mindennel! Haingálom ezeket a rohadt madarakat, bazd meg, és nem lehet nyugton maradni. Ilyeneket hallok. Jaj, de örülök, hogy megláttalak. Herkules vagyok. Herkules. Mi az a Herkules? Azt tudod, mi a Herkules? Egy kisgyerek. De ez nekem nagyon fontos. Úgyhogy erről ennyit. Itt vannak a lég, minden, értitek, itt vannak a kötek, pénzek. Ugye itt játszik a pénz, minden, úgyhogy szevasztok gyerekek. Figyeljétek, ez a gyerek órák óta kerülget. Mi a baj? Mi a baj? Mi a baj? Mi a baj? What are you problem? What are you problem? Man, I'm looking for my scooter, man. Okay, akkor, de do you know me? No, you look at me. You? No. Hey, No, look at me. I live stream. I know look you. Yeah, you look me and you coming. Because I fucking look for my scooter, Okay, man. akkor you. don't fucking- No. Fucking shut up. You shut the Hey, Csináld a dolgodat, menj a dolgodra innen! Menj a dolgodra innen! Elígyél innen a kurva nyelva! Takarodj! Takarodj! Meg a hülyeséggel lesz, kinek főtt legalább az ország legnagyobb közszereplője vagy. Puk, puk, ez is ki van tűrve, ez puk, puk, te is ki vagy között. Mi az, hogy lefőtt a kávé? Hát soha se főtt fel, soha se volt felfőve, nem is tud lefőni se, meg felfőni se, meg semmi. Én meg ide teszem a rótert, nem látom, hogy mit írnak, azt hogy sírjanak ott lent, ott sírnak. Én meg nem is látom. Jó buzi, de ne. Dugulj már el! Miért ez jó? Majd hallgassd végig! Több milliárd ember lájkolta. Ki ezt Ábel kérte? Ki készít ez az ember engem? Ez világsláger, barátom, világsláger. Főleg, ha beszélsz angolul, akkor érted a szöveget. Hát elég siralmas a szövege, nem fordítom. Egyszer, egy szép napon, tudom, hogy megbaszom Szalimet kárt. Holnap indulok. A világ túloldalán, talán több minden vár a világ túloldalán. Talán egy szebb jövő vár a világ túloldalán. Talán több minden... Talán több minden vár... Ti kulbaszt! Jajjaj, meg kulbasz, szalona, hagyma! Talán több minden vár... Hello, hello, itt vagyunk megint. Na jó, ebből elég volt. Srácok, ez megdöbbentő. Szia! Na, gyere! Gyere! Ez mit jelent? Gyere! Gyere! Kapsz! Igen. Mit kérsz? Figyeld, ugrál, he! Jó, erdélyi vagyok, de... Erdélyi vagy. Az nem semmi, én István vagyok. Na éj, hogy ez velem megtörtént, visszahol. Nyilván átkarol. Emlékszem, csillagos este volt. Megint késtem az időre. Holnap indulok. Hajrá Brazília!
Hát hajrá Brazília, te sok köszönöm, hogy feliratkoztál. Brazília azért az jó, jó. Tunyacsáp, neked nincsen legboldogabb emléke? De nem kell boldognak lenni. Milyen boldog, meg mi a francokat beszélsz te? Miket beszélsz te? Mondom neki, hogy what's problem? Mondom, what problem? You have problem? Are you problem? What? Azt mondja nekem, hogy what? Mondom neki, what? Én nem tudom megérteni, én ezt nem tudom feldolgozni. Tényleg én ezt nem értem, hogy nekünk a magyaroknak, mi miért vagyunk okosak? A magyarok. Mi a magyarok? Mi tudjuk, bazd meg, hogy mi hogy van. Tudjuk azt, hogyha egy túrórudiba beleteszel túrót, és köré teszel csokit, az nagyon finom. Mi tudjuk azt, hogy mi plekniből ütünk, mi okosak vagyunk, mi vágunk mindent. De én nem értem meg, hogy ezeknél például bemész, és csupasz tészta van. Olyan süteményük van, hogy csupasz tészta, és akkor van rajta egy kis citrom. És neki már az olyan, hogy az már, ó, mamma mia, milyen finom, hogy citromos tésztát evett. Istenem! Holnap indulok. Megeszik reggel a kis teasüteményt, kaki pisi, törli a popsit, kaki, megeszi a kis tejácskáját, és akkor ő francia. Érted? És akkor ő szerinte ez a világ, ő a világ közepe, hogy megeszi a kis croissantját, picike kis tejácskáját, mint egy nem is tudom, selyemfiú, vagy nem tudom mi, Úristen. Rómáról már nem is beszélve. Tehát egy magyar, az meg fogja, az telibever. Tehát egy magyar az megeszi a szalámit, megeszi a sajtot, tiszta izma van, állat, tehát egy magyar, az rafkós. Igen. De ezek kis teácska, kicsike, ó, mamma mia, aperitivo, ezek ezt csinálják. Igen. Van kaki pisi, popsi, úristen. Mondom neki, hogy nincs cigaretta? Azt mondja, nincsen. Jó. Mondom, akkor jó. Kimegyek, az beszólt nekem, hogy Ganfangulo. Mondom, mi van? Na, azt utána jött, amit nem mondok el. Mert adtam én neki, megmutattam, hogy magyar vagyok. Kipakoltam egy kocsmát. Ott borultak az asztalok, meg minden. Már köröznek. Na ennyi. Hát ne szórakozzatok már, gyerekek, hát most ezek normális emberek, akkor minek van nyitva az üzlet? Hogyha nincs benne áru. A világ túloldalán talán több minden vár a világ túloldalán, talán egy szebb jövő vár a világ túloldalán, talán több minden vár a világ túloldalán, talán több minden vár.